Jézus nevében szeretettel köszöntelek egy újabb alkalommal. Hálát adok Istennek, hogy újból lehetőség nyílt arra, hogy az ő gondolatairól beszéljek. Mennyei Atyám, köszönöm neked mindazokat, akik megnézik ezt a videót. Köszönöm az ő életüket. Köszönöm, hogy te vagy az, aki hatalmas kézzel, kinyújtott karral megkeresed az életükben azt, ami elveszett. És te vagy a helyreállítás Isten. Te hatalmas vagy arra, hogy helyreállítsd mindazt, ami leomlott, megtöredezett, meggyengült. Te vagy az, aki felépíted az emberek életét. Mennyei Atyám, a Szent Szellemed által áradj ki. Áradj ki és újítsd meg az emberek életét. Mindenki, aki befogadja a te beszédedet, elevenedjen meg, új életre keljen a Jézus nevében. Gyógyulj meg a te bajodból. Mert azt mondja az ige, hogy minden bajából kimenti az igazat. Te Isten igazsága vagy, és Isten kész arra, hogy minden bajodból kimentsen téged, kimentsen engem, megerősítsen, megsegítsen, és az ő igazságának jobbjával támogasson téged. Ezt mondja a Biblia. Zsoltáros ezt mondja, hogy ő az ő igazságának jobbjával támogat téged. Az elmúlt alkalmak során meglehetősen új szemszögből próbáltuk megközelíteni az Isten igazságát. Beszéltünk arról, hogy minden lehetséges annak, aki hisz, hogy a fizikai világ úgy van fölépítve, Isten úgy teremtette meg ezt a körülöttünk lévő világot, hogy mindaz, amit mi szeretnénk, az rendelkezésünkre álljon. A Biblia azt mondja, hogy nekünk fel kell fednünk ezeket a titkokat, mert az ember dolga az, hogy felfedezze a körülötte lévő lehetőségeket, és hogy ezt felfedezve, használva a javunkra gyarapodjunk, sokasodjunk, minden szükségünkbe legyen töltve. A Biblia minden lapján tulajdonképpen arról tanúskodik, hogy Isten akarja a mi gyarapodásunkat, akarja a mi gyógyulásunkat, az egészségünket, a békességünket, mert a mi békességünknek büntetése rajta volt, Jézuson volt, mikor keresztet szenvedett, és mi az ő sebeivel meggyógyultunk. Tehát a lehetőség adott. Mégis sokszor, gyakran nem látjuk a lehetőségeket. Szokták mondani a világiasan a szólásmondásban, hogy nem látjuk a fától az erdőt. Mert akkor az erdő, hogy ne veszed észre benne a fát. Pedig az egész fából áll, ha azt nézzük. Van benne sok minden más, apró dolog is, de nekünk meg kell látnunk a fától az erdőt, meg kell látnunk a körülöttünk lévő körülményektől, amik ránk akarnak leselkedni, meg kell látnunk Istennek a jóságát, kedvességét és bölcsességét. Az elmúlt alkalommal ugye beszéltünk arról, hogy minden lehetséges nekünk. Hogyha mi el tudjuk képzelni, Jézus azt mondja, hogy ha mi szívünkben hisszük, és a szánkkal erről tudunk bizonyságot tenni, akkor szívünkből szólva tudunk bizonyságot tenni, hogy az úgy van, ahogy Isten igéje mondja, nekem minden lehetséges, nekem csak el kell képzelnem, és aztán ezzel a képzelettel, amit Isten a szívembe beleplántál, megerősít az ő igéjével, ebben a képzelettel együtt kell mozdulnunk. Olyan formában, hogy ha elképzeled, azt mondja, hogy minden útjában sikeres lészen az igaz.
Ö, Talán az utolsó igével fogom kezdeni. Éppen most, mielőtt leültem, kerestem ki a példabeszédek. Nem, azt hiszem Zsoltárok, igen. Az 1-es Zsoltár 1-es, 3-as, 1-estől a 3-as igéig olvasom. Áldott ember az, aki nem jár a gonoszok tanácsán, bűnösök útján meg nem áll, csúfolók székében nem ül, hanem az Úr törvényében van gyönyörűsége, és a törvényéről gondolkodik éjjel és nappal. Olyan lesz az, mint a folyóvizek mellé ültetett fa, mely megadja a gyümölcsét a maga idejében, és levele nem hervad el, és minden munkájában sikeres lészen. Dicsőség Istennek! Azt mondja az Zsoltáros, hogy áldott ember az. Olvashattuk, hogy ki az, aki áldott ember. Akinek az Úr törvényében van gyönyörűsége. Ezt a törvényt nem úgy kell értelmezni, hogy azt gondolom, hogy ez egy olyan paragrafus, amitnek ha nem felelsz meg maradéktalanul, akkor Isten eldobott téged. Hanem ezt úgy kell értelmezni, hogy a szívébe, ahogy a kisgyermek szívébe fogadja a szüleinek, édesapának, édesanyának a szavait, és akkor az motiválja őt. Gyönyörködik a szülőknek a kedvességében, szavaiban, olykor a szülőknek a fegyelmezésében, és akkor azt amit a szülőktől kap, az hatást gyakorol rá. Sajnos sokszor külső hatások is, mikor már óvodába, iskolába járnak a gyerekek, külső hatások is érik a gyereket, de addig még a szülő hatókörében van, addig a gyerek általában a szülőnek a mintáját képezi le. Amilyen az szülő, édesapa, édesanyja, az arra a formára változik el napról napra. Azt mondja itt Isten igéje, hogy áldott az ember, aki nem jár a gonoszok tanácsán, tehát ezeket a külső körülményeket kizárja az életéből. Bűnösök útján meg nem áll, csúfoló székében nem ül, hanem az Úr törvényében van gyönyörűsége. Tehát napi szinten, ahogy foglalkozunk, Isten igéjével a szívünkbe forgatjuk, nem feltétlen azt jelenti, hogy mostan minden nap, ha elmulasztod a Bibliádat olvasni, vagy az imakönyveket forgatni, akkor az probléma. Nem feltétlenül probléma. Mert annak is az a célja a Biblia olvasásnak és az imakönyveknek a használatának, hogy Istennek a valósága beépüljön a te szívedbe, és hogy erődítményt hozzon létre. Hogy vezéreljen téged valahová még, mondja ezt is az ige. És akkor, ahogy megengeded a szívednek, hogy azok az az a megismerés, inkább így mondom, hogy megismerés. Ahogy megismered Istent, a te mennyei édesatyádat, az ő szaván, a Biblián keresztül, az beépül a szívedbe, és akkor onnat a szívből, azt mondja Jézus, hogy a szívnek bőségéből szól a száj. A szívből származnak a gonosz gondolatok, azt mondja Jézus. A házasságtörések, paráznaságok, mert a szívben lehetőséget adtunk rá. De a szívből származnak a hálaadások is. Amikor hálát adunk Istennek, és megköszönjük azt, hogy Isten gondot visel rólam minden napon. Nem csak mondjuk egy héten egyszer, mondjuk szerdán, vagy pénteken, vagy vasárnap, vagy üdibe, vagy kinek mikor van gyülekezeti ideje. Nem csak egy héten egyszer, vagy havonta, vagy esetleg egy évben karácsonykor, amikor idézőjelesen mondják azt a világiasan, hogy jön a Jézuska. Jézus minden nap velünk van, és nem Jézuska, hanem egy hatalmas Isten. Tehát az áldott ember az, aki nem jár a gonoszok tanácsán, bűnösök útján meg nem áll, csúfoló székében nem ül, hanem az Úr törvényében van gyönyörűsége.
amikor gyönyörködünk abban, amit Isten mond. Múlt héten, ha jól emlékszem, arról beszéltem egy-két mondatban, hogy az érzelmekről abba az irányba készül a szívem, hogy az érzelmekről beszéljünk. Ugye beszéltem arról, hogyha jól emlékszem, hogy mennyire fontos az, hogy mit gondolunk a szívünkbe. Hogy mivel vagyunk összefonódva, mivel vagyunk összekapcsolódva. Hogy az igazsággal vagyunk kapcsolatban, vagy a hazugsággal. Mert ugye a dolgoknak a láthatatlan birodalmába, abban a szférában, amiből fölépülünk az atomi szinteken, ott nem megyek vissza a kvantumfizikának az elméletét, az interneten bárhol meghallgathatod, de a lényünket alkotó legkisebb részek, amik nem láthatók szabad szemmel, műszerekkel is alig vizsgálhatók, ott abban a szférában akkor dőlnek csak el a dolgok, mikor én megfigyelem a dolgokat. És rátekintek a dolgokra, megmérem a dolgokat, és eldöntöm, hogy én merre akarok tovább menni. A dolgot ott szokott kútba esni, hogy ugye mondja a Biblia az, hogy amit csak kívántok, amit csak akartok, higgyétek, hogy mindazt megnyeritek, és meglészennéktek. És idáig, mikor eljutunk, hát hiszem én. Persze, hiszem én. Igen, ám csak mikor jönnek a megmérettetések. Itt próbáknak szoktuk mondani, hogy Isten próbára tesz téged, engem. Isten tesz próbára? Nem, a körülmények, mikor fölkelnek, akkor azok megmérik az én hitemet. Hogy mennyire gondoltam én komolyan azt, hogy én egy áldott ember vagyok. Áldott ember az, ez utolsó ige, ez lesz a vezérige, úgy néz ki. Áldott ember az, aki nem jár a gonoszok tanácsán. Nem a gonoszságra tekint. Nem arra tekint, hogy én velem mit tettek galádul, gonoszul, írítségből, számításból, meg hogy ezt meg kellett volna, hogy tegyed, azt miért nem tetted meg, pedig tartozol velem, meg ilyen dolgok. Nem ezekre tekint. Az nem jár a gonoszok tanácsán. Csúfolók székében nem ül, hanem az Úr törvényében van gyönyörűséged. Mert akkor leszel olyan, milyen? Olyan, mint a folyóvizek mellé ültetett fa, amely megadja az ő maga gyümölcsét a maga idejében. Milyen gyümölcsről beszél itt a Biblia? Azt mondja Jézus az evangéliumokban, hogy a jó ember az ő szívének jó kincseiből hozza elő a jókat. A gonosz ember pedig az ő szívének gonosz kincseiből hozza elő a gonoszokat. Tehát gyümölcstermés. Azt mondja a Zsoltáros, hogy olyan lesz az, mint a folyóvizek mellé ültetett fa, mely megadja az ő gyümölcsét a maga idejében. Amikor a gyümölcs, hogy elültetsz a kertben egy fát, az fölnövekedik, és maga idejében mindig gyümölcsöt terem. Hogyha a körülmények megfelelőek, nem fagy el, meg stb. Ugye, az embernek mi a dolga? Hogy megóvja a gyümölcstermő fát a kártevőktől, a szélsőséges időjárástól. Mikor szárazság van, akkor öntözöm. Mikor fagyveszély van, akkor betakarom. És akkor mikor eljön a maga ideje, akkor ugye gondol a szívemet is. Tehát mostan, ha hitről beszélünk, akkor a szívemet is gondozom. Gondoznom kell napi szinten. Nem elég csak egy héten egyszer kimenni a kertbe és megöntözni a virágokat, hanem napi szinten. Van, amikor naponta többször is. Ugye, azt mondja a példabeszédek, hogy minden féltett dolognál jobban őrizd meg a szívedet, mert abból indul ki minden élet. Mi pedig ezzel a kis ketyegő kis műszerrel a mellkasunkban foglalkozunk a legkevesebbet sokszor. Sőt, megengedjük az ellenségnek, hogy olyan érzéseket tápláljon bennünk, a szívünkbe. Zelménkkel pontosan tudjuk azt, hogy ezek nem kellene ezen gondolkodni. Lehet,
hogy elhomályosítja az ellenség az mi elménket is, hogy ne lássuk a Krisztus dicsőséges evangéliumának titkát. De az az igazság, hogy nekünk nagyon is foglalkoznunk kell a szívünkkel. És hogyha észreveszed magadban, olyan irányba megyünk, amire gondoltam korábban beszélni, de nem most. De mégis az az igazság, hogy a gyümölcstermés bejött a képbe. Hogy mikor észreveszed magadon, hogy rossz gyümölcsök kezdenek el teremni, akkor ha megállsz egy pillanatra, akkor rá kell, hogy jöjjünk arra, hogy mi okozza ezt a rossz gyümölcsöt. Akár a kapcsolatainkban, akár a fizikai, anyagi körülményeinkben, bármi másban, az, hogy valamilyen módon rossz magok kerültek a szívünkbe. Rossz magok kerültek elvetésre a környezetünkbe. A kert az egy nagyon jó példa erre, hogy ha rossz magot vetsz a kertbe, akkor nem lesz jó gyümölcsöd. Ha jó magot vetettél, akkor is van feladatod, mert ki kell kapálni a nem odaillő dolgokat. És akkor, mikor minden körülmény teljesül, akkor így várhatod azt, hogy a maga idejében majd aratni fogsz. Isten az, aki magot áld a magvetőnek, kenyeret az eleségül az éhezőnek, vessük el a magokat. És ez ott kezdődik, hogy beveted a szívedbe Isten igéjének a csodálatos magját. És egyszerűen elfogadod igazságként. Mert ugye az az igazság, hogy Jézus azt mondta, hogy amit csak kívántok, és amit csak szeretnétek, azt higgyétek, hogy mindaz meg lesz. Ugye? De itt megtorpantunk az imént, hogy ugye odáig eljutunk, hogy hinnünk kell. Hinnie kell annak, aki Istentől akar kapni. Ugye? Hinnie kell, hogy ő létezik, és ő megjutalmazza azokat, akit őt szorgalmatosan keresik. Ugye? De mikor leülünk és imádkozunk, akkor még hiszük. De mikor kimegyünk az utcára, elmegyünk a munkahelyre, elmegyünk a boltba, elmegyünk erre, elmegyünk arra, és beleütközünk, hogy ez is olyan sokba kerül, az is olyan sokba kerül. Mi van a szívedben? Az az igazság, hogyha az van a szívedben, hogy mi minden kerül mennyire sokba, akkor persze én is megütközöm rajta, amikor elmegyek a boltba és duplájába kerül valami, mint amit legutóbb megvettem. Ma vettem a lányoméknak egy ilyen ledfényszórót a kertbe, és én is kicsit megütköztem rajta, hogy szinte majdnem duplájába került, mint amit egy évvel ezelőtt megvettem itt a mi udvarunkban. Tehát van ilyen, de hogyha én megállok ebben és azon méltatlankodom, hogy milyen drága, meg hogy lett ez ilyen sok. Isten a mi szükségeinket betölti feljebb, hogy nem kérnénk vagy elgondolnánk. Azt mondja az ilyen. Elhisszük ezt. Hogyha elhisszük, akkor mikor szembesülünk ilyen extrém áremelkedéssel, akkor nem azon csuklunk össze, hogy ez most miért ilyen sok. Megteheted azt, hogy megveszed többét, és hálát adsz Istennek. Hogy köszönöm Istenem, hogy be van töltve ez a szükségem. Igaz, kicsit többet fizettem, mint gondoltam, vagy pedig elmész és sorra járod a boltokat, lejárod a lábadat, és hátra találsz olcsóbban. Vagy felmész az internetre, sokszor én rájöttem arra, hogy az interneten nem minden esetben van sok jó dolog az interneten, de van olyan, hogy azt, amit én a boltban megveszem x forintért, az interneten többért tudom megvenni. Nem föltétlenül olcsóbb az internet. De azért nem, de sok esetben azért olcsóbb. Tehát visszakanyarodjunk oda, hogy áldott ember az, aki az Úr törvényében van gyönyörűsége. Mert olyan az, mint a folyóvíz mellé ültetett fa, mely megadja az ő gyümölcsét a maga idejében. Ami a mai napra én nagyon foglalkoztatott az elmúlt héten, a gyönyörűség. Gyönyörködjél az Úrban, és megadja néked a szíved kívánságait.
Ezen gondolkodtam sokat, és erről egy néhány igét följegyeztem. A gyönyörködés. Az az igazság, hogyha gyönyörködsz valamiben, akkor nem tudsz egyúttal bosszús is lenni. Nem tudsz hitetlen lenni, hogyha gyönyörködsz dolgokban. Ha arra állítod be a szívedet, hogy ránézel valamire, és rácsodálkozol, és ó, de gyönyörű. Hogy ez milyen jó. Milyen jó az, hogy így vannak a dolgok. Mert ebből is tanulok. Tudod, hogyha valaki bosszús, és elhord rólad hetet havat, hogyha te megfelelő módon benne vagyunk ebben, én is, te is. Megfelelő módon állítod oda a szívedet a dolog mellé, és gyönyörködsz benne. Mitben gyönyörködsz? Arra, hogy mostan lehordtak mindennek? Vagy szembeállnak veled, és akkor viszály van az életedben? Nem. Hanem abban, hogy Isten veled van. És a te oldaladon van. Ha elkezdesz gyönyörködni Isten munkájában, hogy igen, itt van ez a helyzet, Uram, átadom neked. Azt mondja Jézus, hogy hogy is mondja? Hogy minden gondotokat én rám vessétek, mert nekem gondom van rátok. Mi az én dolgom? Meglássam a dolgok közepette. Mikor ellenem támadnak a kollégák, ellenem támadnak a hites társam, a gyermekeim, bárki, aki a környezetemben van, akkor azt mondja Jézus, hogy minden gondotokat én rám vessétek. Itt ez a gond, Uram. Halleluja, köszönöm neked, Atyám. Te hozod a megoldást. Én olyan boldog vagyok, mert jön a megoldás felém. És nem ez a apró pici elhanyagol, lehet, hogy nagy dolgokról van szó, de a te szívedben mekkora az a nehézség, amivel szembesülsz. És mekkora Istennek a jelenléte. Ugye? Hogyha az a dolog, amivel szembe vagy, az elenyészőnek tűnik a te szíved számára. Lehet, hogy a körülmények, ha rátekintesz Isten nélkül, és ha csak magad erejére vagy támaszkodva, akkor ez egy hatalmas dolog, ami el akar nyelni. De hogyha tudod, hogy nem magadban vagy, hanem az Isten veled van. Az az Isten, aki egy olyan világot teremtett, hogy azt mondta neked, hogy te döntsd el, hogy hogyan legyen. Döntsd el, hogy mit szeretnél. És a dolgok abban az irányba fognak változni. Mérd meg a dolgokat, és akkor állapítsd meg, hogy tudod, az az igazság, hogy Isten olyannak teremtett bennünket, hogy mi tudjunk különbséget tenni a jó és a rossz között. Igen. És amikor ránézel dolgokra, a bántás nem jó dolog. Akkor én ezt mit csinálok vele? Az akkor ez egy pici gond, mikor valaki bánt engem. Mit csinálok vele? Minden gondotokat én rám vessétek, azt mondja Jézus. Mert nekem gondom van, térjátok. Dicsőség Istennek. Rávetem Jézusra. És megállok abban az igazságban, amiben elindultam. Igen, a gyógyulás az enyém. A békesség az enyém. A békesség Istene megrontja a sátánt a lábaim alatt. Nem nekem kell kimunkálni, kiimádkozni, hogy megrontódjon a dolog a lábam alatt. Nem egyszerűen gyönyörködöm az Úrnak szépségében. És megadja a szívem kívánságait. Zsoltárok 48, hogy teljesítsem a te akaratodat, ebben gyönyörködöm. Én Istenem, a te törvényed szívem közepette van. Jézusról beszél itt a Zsoltáros, hogy Jézus úgy jött ebbe a világba, hogy azzal a szívének, azzal a meggyőződésével, hogy ő azért jött ide a világra, hogy teljesítse Isten akaratát ebben az életben. Isten akarata az, hogy mi, ahogy ránézünk a dolgokra, és az Isten dicsősége tükröződjön ki az életünk minden területén, úgy gondolkodjunk, ahogy ő gondolkodott, úgy cselekedjünk, ahogy ő cselekedett, ez egy tanulási folyamat.
Mert ez a világ minket egy másik irányba akar beállítani. Egy olyan irányba, ami a veszedelemre visz. De Jézus pedig azt mondja, hogy én idéztem ezt az igét a múlt héten is, Jézus pedig azt mondja, hogy én azért jöttem, hogy életetek legyen, és bőségben éljetek. Zsoltárok 35-27. Vigadjanak és örüljenek, akik kívánják az én igazságomat. Hadd mondják mindenkor, magasztaltassék az Úr, aki gyönyörködik az ő szolgájának gyarapodásában. Mély dolog ez, hogy ez a gyönyörködés az én szívemben. Azt mondja az ige, hogy az Úr gyönyörködik az ő szolgájának gyarapodásában. Te tudsz-e gyönyörködni a nehézségek közepette is, ugyan, de tudsz-e gyönyörködni az ő munkájában, Isten munkájában az életedben. Ő azt mondja, hogy ő minden napon veled van a világ végezetéig. Ő az, aki fenntartja a világ mindenséget, aki működésben tartja ezeket a dolgokat. Nekem csak a figyelmemet az ő beszédére kell hajtanom, és amit én szeretnék, abban meg kell gyökereznem, hogy az pászol Isten igéjének normalizálódni kell, hogy normalizálódjon az én gondolatom az ő gondolatával. Mert azt mondja az ige, hogy amennyivel magasabbak az egek a földnél, annyival magasabb az Isten gondolata az én gondolatomnál. Fontos dolog, hogy ez nem azt jelenti, hogy én egy kisebb rendű valaki vagyok, én egyenlővé tett bennünket az Istennel. Ugye? Isten önmagával egy egyenlővé tett. Ő a fej, mi pedig a testnek a tagjai. Egységben vagyunk. Mindannyian megvan a helyünk a testben, de nem alacsonyabb rendű az én lábam ujja, mint az én fejem teteje. Mert a testemben minden egyes résznek a maga helyén, tökéletességben kell, hogy működjön. Beszéltem erről azt hiszem az első részben, 2 hete, hogy a testben mindennek megvan a maga helye, és hogyha én elhagyom mint a test tagja a helyemet, akkor én lázadó vagyok. Isten azt akarja, hogy ott, azon a helyen, ahol vagy, ott töltsd be az Isten törvényt, a szeretet törvényét, és ott tekints a férjedre, feleségedre, gyerekedre, kinek milyen hozzátartozói kapcsolatai vannak, a környezetedben lévőkre úgy, hogy gyönyörködjél abban, hogy Isten, ha ellenedre is van az, amit tesznek sokszor, gyakran, de ha tudsz gyönyörködni Isten munkájában, hogy Isten munkája, tehát tudod, milyen hatalmas dolog ez? Amikor rátekintesz egy olyan helyzetre, ami kudarcnak van ítélve, rátekintesz, és meg tudod látni benne azt, hogy Isten hatalmas keze ott van ez a helyzet fölött, és ő jóra tudja fordítani azt is, ami már elhalt. Lázárt is föltámasztotta a halálból. Hogy egy olyan Istennek a részes társai vagyunk, aki olyan hatalmas, nekem csak rá kell tekintenem. És azt mondja az ige, hogy gyönyörködnem kell abban. Meg tudod-e látni a nehéz körülmények között Istennek a nagyságát az adott helyzetekben, mert ha meg tudod látni, akkor a szívedet oda tudod adni erre a gyönyörködésre. Egy nagyon jó példa, évekkel ezelőtt már meghalt ez a szomszéd bácsi, beteg volt, és nagyon rossz állapotban volt, úgy általában, de mikor az unokák megjöttek, minden baj elmúlt. Akkor csak gyönyörködött az unokákba. És az olyan hatással volt rá, hogy azok a nyomasztó terhek, amik a testét nyomorgatták, egyszerűen felfüggesztődtek. Tehát nagyon, nagyon erőteljes dolog ez, hogyha megtanulunk gyönyörködni a dolgokban.
amikor ránézel, és akkor nem engeded meg a szívednek, nem engedjük meg a szívünknek azt, hogy robbanjon úgymond, mikor valaki gonoszszal illet, hanem hogy mondják, számolj el 3-ig, 1, 2, 3, és akkor engedd meg, hogy Isten igéje megszólaljon a szívedben. És akkor mikor megszólal, hogy én veled vagyok. Mindenben, amiben jársz. Előzem minden ellenségedet előled. Megsegítelek, sőt, az én igazságommal támogatlak téged. Ha ezek élnek benned, ezek nem egyik napról a másikra kerülnek a szívedbe, ha most még nincs ott, hanem ahogy olvastuk az igében, hogy megnézzük. Áldott ember az, aki ő nem jár a gonoszok tanácsán. Tehát meg kell szűrnünk azt, hogy ki mit mond nekem. Egyezik ki az Isten igéjével. Ha nem, akkor engedd el. Még ha a legszeretettebb ember is mondja a számodra. Nem jár a gonoszok tanácsán, bűnösök útján meg nem áll, csúfolók székében nem ül. Nem vállalsz közösséget olyanokkal, akik nem az evangélium szerint gondolkodnak, szólnak. Nem azt jelenti, hogy ki kell szaladni a jelenlétükből, hanem egyszerűen te másképp gondolkodsz akkor, mikor ők mondják a tutit. Mert akkor leszel olyan, mint a folyóvíz mellé ültetve, mely megadja a gyümölcsét a maga idejében, és levele nem helyrevad el, és minden munkájában sikeres lészen. A Zsoltárok 37-23. Ma ilyen gyönyörködős nap van, de én azt gondolom, hogy ez egy olyan erőteljes gondolat, hogyha ezt magadévá tudod tenni, akkor az egy nagy erőforrás tud lenni számodra. Zsoltárok 37-23. Az Úr szilárdítja meg az igaz ember lépteit. Vesző, és gyönyörködik útjaiban. Dicsőség Istennek. Isten gyönyörködik a te útjaidban. És azt ugye 2 részből áll az ige. Rész, az Úr szilárdítja meg az igaz ember lépteit. Tehát mikor én egy igaz embernek tartom magamat, a Jézus igazsága miatt, nem a magam erejéből. De Jézus Krisztus munkája miatt én egy igaz ember vagyok, mert igaz emberré tétettem. De az nem azt jelenti, hogy én tökéletesen járok minden egyes körülményben. De azt mondja az ige, hogy az Úr szilárdítja meg az igaz ember lépteit. Ha én törekvő vagyok, és arra törekszem, hogy az én Uram igazságai szerint éljek, akkor ő megszilárdítja az én lépteimet. És mit mond még itt az ige? Hogy Isten gyönyörködik. Gyönyörködik az én útjaimban. Csetlő-botló, mint a kisgyerek. Csetlő-botló, itt is elesik, ott is elesik, de Isten, tehát most ha van gyermeked, és ha már idősebb is, de ha visszagondolsz arra, amikor még pici gyermek volt. Csetlő-botló volt, itt is felbukott, ott is felbukott, de mégis, hogy örömmel és boldogsággal néztél rá. Isten is pont ugyanígy néz ránk, hogy elbotlunk, megbotlunk, de ő ott van, és hogyha mi kérjük, kinyújtjuk a felé a kis ujjunkat, akkor már az egész karja a rendelkezésünkre áll és felemel bennünket. Képletesen szólva és meg valóságosan is. Tehát, dicsőség Istennek. Már a fél óra eltelt, úgyhogy rövidesen be is fejezem, mert nem kell mindig hosszan beszélni, mert van még egy ige a gyönyörködésről. És aztán házi feladatként neked adom a lehetőséget, hogy keressél igéket a gyönyörködésről,
hogy hogyan tekintsünk a dolgokra, mert erről még nagyon sokat lehet beszélni. Az Ézsaiás könyve 11.3. És gyönyörködik az Úrnak félelmében, és nem szemei látása szerint ítél, és nem füleinek hallása szerint bíráskodik. Ez megint Jézusra utal, de mi Jézus Krisztusban újjászülettünk, és egyek vagyunk ővele. Úgyhogy ilyen vonatkozásban ránk is vonatkozik, hogy Jézus gyönyörködik az Úrnak félelmében. Az Úr félelme. Ugye próbáltam már erről többször beszélni, az Úr félelméről is. Lehet, hogy majd erre is lesz lehetőség, hogy erről beszéljünk külön, de az Úr félelme az tulajdonképpen egy tisztelettel, szeretettel teljes nagyrabecsülés, most nehezen is tudnám pontosabban megfogalmazni, de egy valami olyan dolog, ami kifejezi azt, hogy Isten a hatalmas, Isten a mindenható, aki az én minden problémámra van válasza. És nem csak válasza, hanem cselekvő szeretete is. És hogyha én megismerem őt, azt mondja az igen, hogy megismerjük őt, és az ő föltámadásának erejét. Apostolok leveleiben, most ige szerint nem, hely szerint nem tudnám ezt megjelölni, de megismerjük őt. Pál apostol mondja, úgy gondolom, és őt és az ő feltámadásának erejét. Hogy milyen hatalmas Istenünk van, milyen hatalmas Atyánk van, és milyen hatalmas Urunk van Jézus személyében. Hogy gyönyörködünk az Úrnak félelmében. Ugye, az azt jelenti, hogy az a személy, akire én gondolok, Jézus személyében, az mindennél hatalmasabb. Én, mint ember, én egy elég kicsike kis pontocska vagyok itt ebben a világban, de Istennek gondja van rám. Még igaz, nekem hiányos egy kicsit itt a fejem bubján, de még a hajam szála is. Mondhatná valaki, hogy hát tiédet már könnyű megszámolni. Nem volt ez mindig így. De még a hajam szála is számon van tartva Isten szívében. Annyira gondot visel rólam. Minden egyes porcikám számon van tartva Istennél. Nincs olyan dolog, ami az én életemben Istennél ne lenne nyilvántartásba véve, úgy is mondhatnám. Nekem együtt kell munkálkodni, meg kell ismernem őt, és az ő feltámadásának erejét, és hogyha én megismertem, és minél inkább tudom, hogy Isten milyen hatalmas, milyen szerető, hogy az egész világot úgy teremtette, hogy én abban együtt mozdulva ő vele, bármire lehetőségem tud nyílni. Ránézek dolgokra, és megállapítom, hogy ez így nekem nem jó, akkor azt mondom, hogy a dolgok változzanak meg az életemben. Hálát adok Istennek, és én gyönyörködöm abban, hogy Isten így alkotta meg a világot, hogy a világban minden lehetőség egyszerre adva van. De én döntöm el, hogy melyik lehetőséget választom. És ha azt kiválasztottam, akkor ragaszkodom ahhoz. És abba az irányba megyek tovább. Ugye? Mert azt mondja Jakab apostol levele, hogy a kételkedő és minden útjában állhatatlan ember olyan, mint a tenger habja, amelyet ide-oda hány a szél, ne vélje, hogy valaki, az ilyen ember, hogy valamit kaphat Istentől. Mert ha én nem tudom eldönteni azt, hogy mostan én mit szeretnék. Ha beteg vagyok, akkor gyógyulást szeretnék. Akkor ne tegyük azt, hogy mikor elmondtuk a gyógyulás imáját, utána én betegnek gondolom magamat. Mert akkor nem tettem sokat az asztalra. Az érzéseink meghatározzák azt, hogy mivé leszünk. Hát azt gondoltam, hogy az érzéseinkről fogok beszélni, de azt majd egy következő alkalomra hagyom. Mert az érzéseink talán egy kis bevezető. Ugye? Hogy amiben, ha gyönyörködsz, akkor tehát most gyönyörűségről beszéltem a mai napon. Amikor gyönyörködsz a dolgokban, akkor az egy nagyon erőteljes érzést generál bennünk. Mikor boldog öröm ránézel arra a kicsire, mint ahogy az iménti példában a szomszéd bácsi is
tele volt bajjal, nyűggel, éltvágytalan volt, nem maradt meg szinte semmi benne, nagyon elég rossz állapotban volt az utolsó stádiumában. Nem tudnám megmondani, hogy milyen problémái, fizikális problémái voltak, de ez tény, hogy így volt. És akkor, amikor az unokák megjelentek, akkor az unokák ott csetlettek, botlottak, és akkor ő elgyönyörködött az unokákba, és felfüggesztődtek az öröm, az a békesség, ami olyankor elhatolt az ő szívéig, az azt tette, hogy a figyelmét levette a problémákról, és jobban lett. Isten ezt akarja, hogy mi gyönyörködjünk abban, hogy ő milyen hatalmas, és hogy ő mindent már megteremtett a számunkra, minden lehetőséget. A lehetőségek közül én választom ki, hogy én miben akarok mozdulni tovább. Ez is egy hatalmas dolog, hogy Isten nem adta meg nekünk azt, hogy mostan akkor ez van, és akkor oszd be, és akkor ha tetszik, ha nem, akkor neked ezt kell tenni. Isten szabad akaratot adott nekünk, én választom. A sok millió lehetőség közül én választok, Isten pedig azt mondja, hogy ha ketten egy akaraton vannak a földön bármely dolog felől, megadja nékik az én mennyei atyám, amit kértek. Tehát nagy dolog, hogyha én az atyával egy akaraton tudok lenni, és még esetleg a házastársammal, gyermekemmel, bárkivel, akkor ez egy olyan erőt képvisel, olyan összefonódást képvisel, ami megteremti a dolgoknak a valóságát, rögzíti a dolgoknak a valóságát, és ha még nem is tapasztalod abban a pillanatban, de hidd el, hogy a dolgok abba az irányba indulnak el változni. A dolgok elindulnak változni. Számtalan esetben, mikor imádkoztunk emberekért, akkor a dolgok nem mindjárt változtak meg. Igen, sok évvel ezelőtt volt egy idős néni, akkor még Rúzsán szolgáltunk, és jöttünk hazafele Zákányszéken keresztül, és akkor beugrottunk hozzájuk. És a néninek torok rákja, vagy valami ilyesmije volt. És akkor nem nagyon bírt nyelni. Oda leültünk, beszélgettünk, legtöbbet ők beszéltek, mi próbáltunk hallgatni, és abban a jelenlétben, egy alkalom után volt, abban a jelenlétben ott volt egy ilyen kis száraz sütemény az éjjeli szekrényen a néninek, és akkor úgy önkéntelenül oda nyúlt, és mert megnyugodott a szíve. És a problémájáról valahogy le tudta venni ottan ebben a jelenlétben az ő figyelmét, és elkezdte majszolni a süteményt, és akkor egyszer csak fölsóhajt, hogy hát nézd, lement, lebírta nyelni azt a süteményt. Úgyhogy te is, hogyha ilyen nehézségekben vagy, és akkor még a libabőr is kirázott most, ahogy ezt mondom. Lehet, hogy van olyan, akinek ilyen hasonló problémája, vagy nehezen bír nyelni. A figyelmed Istenre összpontosítsd, az ő hatalmára, az ő valóságára, hogy ő annyira szeret téged, hogy az egyszülött fiát adta, hogyha hiszel őben, el ne veszél, hanem örök életed legyen. Ő mindent odaadott. Az én feladatom és a te feladatod az, hogy gyönyörködjél az Úr félelmében. Gyönyörködjél abban, hogy Isten mennyi mindent lehetőséget adott neked, hogy teljes és egészséges életet élhess, boldog életet élhess ezen a földön. Mire irányítod a te figyelmedet? Az lesz meg neked. Lehet, hogy sokszor van az, hogy tehát annyit imádkoztam már, Isten miért nem változtatja még meg a dolgokat? Mert a figyelmed még magadon van, és nem az Úrnak a munkáján. Az az igazság. Ez a néni is a figyelmét állandóan magán tartotta, hogy hát nem bírok nyelni, gyenge vagyok. És akkor, mikor ott az Úr jelenlétében figyelme lekerült önmagáról egy rövid időre. Lebírta nyelni a száraz piskótát. Képzeld el. Pedig előtte nem nagyon bírt, hogy szinte ilyen pépeset lehetett csak neki eszegetni, vagy tudott csak eszegetni. Hatalmas dolgokat cselekszik Isten közöttünk. Mi mire tekintünk?
az ő igéjét rettegjük. Arra tekintek, azt mondja az ige, aki az én igémet rettegi. Ez a rettegés az azt jelenti, hogy minden, ami ellenkezőleg szólal meg, az nekem nem kell. Ami nem Isten szeretetéből, természetéből szólal meg, az nem kell, mert az nem épít. A szeretet az épít. A szeretet az felépíti az én újjászületett szívemet. Istennek a beszéde. Sokféleképp lehet tudod Isten igéjét prédikálni. De hogyha az nem felépít, hanem letapos, nem megnyugtat, hanem zaklatottá tesz, akkor ott valami baj van. Isten azt akarja, hogy te egészséges, békességes életet élj a Földön. Harmóniában, egységben, szeretetben. És talán úgy rövidesen így be is fejezem. Drága mennyei Atyám, Jézus nevében hálát adok neked a te igédért, azért a gondolatokért, amelyeket rám bíztál a mai napon. Mennyei Atyám, kérlek, vesd ezeket a gondolatokat olyan szívekbe, akik képesek befogadni, és gyümölcstermő szíveket kérek tőled, hogy ezek a jó gondolatok essenek a szívekbe. És egy nagyon gyors, kiváló gyümölcstermést kérek, Atyám, hogy a békességnek a gyümölcse, a szeretetnek a gyümölcse, a gyógyulásnak a gyümölcse, mindenféle jó adomány, amely tőled származik, Atyám, teljesedjen be az embereknek az életébe. Mennyei Atyám, Jézus nevében áldást parancsolok, Jézus nevében a fejekben ilyen elnyomásszerű valami, Jézus nevében a mellkasban. Lehet, hogy ez a nyelőcső, amiről beszéltem, lehet, hogy van, akinek van ilyen problémája, hogy küszködik valami hasonló dologgal. Tekints arra, a nagyobbra, a Jézusra, aki munkálkodik a te életedben, bármilyen problémával is vagy. Mondjuk ezt, hogy bármilyen problémával. Hát azért mondja biztos a pásztor, mert nem tudja kitalálni, hogy milyen a problémám. Nem nekem kell kitalálni, te tudod pontosan, hogy neked milyen problémád van. De ha tudod, akkor tekints Jézusra, hogy ő már mindent elvégzett, mindent bevégzett. Neked csak a megfelelő döntést kell meghozni, hogy igen, én ezt választom. Jézust választom. Az én életem urát, megváltóját és gyógyítóját. Talán mondhatod is velem, hogy hiszem, hogy Jézus Istennek fia. Mondjuk együtt. Hiszem, hogy Jézus Istennek fia. Hiszem, hogy Jézus meghalt az én bűneimért. Hiszem, hogy Jézus meghalt az én bűneimért. A Biblia tanítása szerint. A Biblia tanítása szerint. Hiszem, hogy Jézus föltámadt a halálból. Hiszem, hogy Jézus föltámadt a halálból. Az én megigazolásomért. Az én megigazolásomért. Kérlek Jézus, legyél az én életem ura. Legyél az én életem ura. Legyél az én életem megváltója. Legyél az én életem megváltója. Jézus, te vagy az én életem ura. Jézus, te vagy az én életem ura. Jézus, te vagy az én életem megváltója. Jézus, te vagy az én életem megváltója. Jézus, te vagy az én életem gyógyítója. Jézus, te vagy az én életem gyógyítója. Én meg vagyok váltva. Én meg vagyok váltva. Ez az igazság. Ez az igazság. Örök életem van a Krisztusban. Örök életem van a Krisztusban. Az ő szent vére megtisztított engem minden bűntől. Az ő szent vére megtisztított engem minden bűntől. Amen. Azért ismételtem meg kétszer a mondatokat, hogy ezt együtt tudjuk mondani könnyebben. De nagyon fontos, hogy ezek az igazságok ott éljenek a szívedben. Ne csak mint egy kimondott szó, hanem mint egy begyökeresedett igazság. Mert az igazság tesz szabadon. A Jézus nevében.
talán még így gondolatként az utolsó igénk az Ézsaiás könyvében. Ugye gyönyörködik az Úrnak félelmében, és nem szemei látása szerint ítél, és nem fülei hallása szerint bíráskodik. A gyönyörködés, ugye, egy jó alapja annak, hogy nem a szemeid látása szerint ítélsz, és nem a füleid hallás szerint bíráskodsz. Dicsőség Istennek. Ne a szemeid látása szerint ítéld meg a dolgokat, amivel szembesülsz. Legyen ez bármilyen nehézség, betegség, gyűlölség, akármi. És ne a füleid hallása szerint, mikor gonoszul szólnak hozzád, ne ítéld meg a gonosz olyan módon, hogy ne botránkozz meg ezeken a dolgokon, hanem az Úr félelmében legyen gyönyörűséged, mert olyan leszel akkor, mint a folyóvíz mellé ültetett fa, amely megadja az ő gyümölcsét a maga idejében. Zsoltárok 1-3, ha jól emlékszem. Megadja az ő gyümölcsét a maga idejében. A levele nem hervad el, és minden munkájában, minden dolgában sikeres lészen. Ne csüggedj. Azt mondja az ige. Ne csüggedj, mert én vagyok az Istened. Megsegítelek. Sőt, az én igazságommal táplálok. Támogatlak téged. A Jézus nevében. Legyetek nagyon áldottak, és ezekről az érzelmekről még fogok beszélni. Jaj, ezt az Úr a szívemre adja. Hálát adok neked, hogyha tetszésedet nyilvánított ki a videóval kapcsolatban. Megköszönöm. De a legfontosabb az, hogy az ige éljen és gyümölcsöt teremjen a te életedbe. A Jézus nevében. Amen. Legyetek nagyon áldottak.